Ja, te még zabálsz? Ja. Azt mondom, hogy mindjárt megesem. Ezt nem néztem oldalra. Egy jó szöveg. Azt ide berakjuk a hűtőládába. Azért van. Kurva jó hűtőládánk van. Nekünk ez nagyon kell ide. Egyébként jó Kis asztal. Igen. Csabi, ott el vannak. Tele mózsiás. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Van velünk egy olyan autó, ami okozott már itt meglepetést, és itt... Igen, nem a Sandiróra gondoltam, hanem majd a Seatra, ami hát tisztán látszik már kívülről is, hogy mennyire széria, de először az életünk első gázos autójával kezdünk, János. Hát, és annyi gázos volt már. Nagyon sok gázos, de nem így gázos, hanem meghajtásilag gázos. Én is erre gondoltam, hogy gázos. Addig is ugye Csabi felesége vezeti fel az autók adatait, és kérdezi, hogy mit kell erről tudni, gázos. Most miért mondsz rá ilyeneket? Nem, tényleg gázra megy. Soha nem mentünk még LPG-s autóval? Nem. És ugye gázos kétféle is van, ugye a LPG meg CNG. Meg CNG, igen. Én CNG-s tesztautóban is összesen 2 próbáltam. Én valami Skodát annó. Az LPG. Volt az olyan, LPG? ami ilyen kapcsolható, igen, mind a kettővel. igen. Régen volt olyan, hogy ilyen LPG Skoda, amit mondasz, azt még a MOL-tól kaptunk. Hogy nem is az A gyerekek, ne sztorizzunk. Mi a jelen? Dr. Walter. Rá van pörögve a Seatra. Ne szarakodjunk, haladjunk, érted? Ami nagyon fontos. 2 dolog miatt, hogy hívtuk ezt a kocsit. Egy, mert nagyon olcsó. Nekünk szinte ingyen van. Igen. Nem, én az vicces, valaki megemlítette, hogy a legelső kivitel, ugye ebből a Stepway-ből, ez a gázos, LPG-s, hiszen a 90 lovas ugye az sima 0,9-es turbó, de ez 100 lovas. Tehát erősebb azzal, hogy gázzal hajtod? Igen, és ugye ott bent kell kapcsolni egy bal oldalt egy kapcsolóval, tehát akár lehet azt is, hogy egyikünk gázzal vagy a másik benzinnel, hogy mi a különbség. Hát, hogyne. Vagy mondjuk 4 kört, 2 gázos, Az ebéd nem volt jó, vagy ezt mondd meg, mi a baja? Valami nem stimmel. Azt mondjad meg, Menjél, mind a 4-et meheted. hogy állítólag nagyon jó a jávorszarvas tesztje, azt mondtad még. Tehát, hogy valószínűleg futóműre is Ez a másik, amiért hoztó? Ez a másik ok, amiért hoztó? Nem, már meg volt a 2, az első volt az olcsó. De ez a harmadik. Egyébként tényleg, hogy nagyon jó teljesített a jávorszarvas teszten. Ahhoz képest, hogy Stepway, tehát ahhoz képest, hogy részszarvast kellett kikerülni, de... Jó, nem beszélek vele. Tőled ittam. Meg se kérdezem, hagyjuk már, játszátok le, ki kezd vele. Hát azt mondta, én megyek 4 kört. Tehát, hogy... Kell ezt melegíteni egyébként gumiügyileg? Persze. Illik? Illik. Persze. Unottam. Persze. Menjél el, apuka, menjen el melegíteni, mert csak a baj van magával. Bugót vigyek? Na, ez innen. Te ki ne használd az összes gázt belőle? Tényleg? Tényleg, hogy hozták le? Lehet, hogy tök üres. Már meg is nézem nektek. Ugye ez lesz a leggyorsabb gázos autónk. Ez lesz a 4. Dacia, amivel megyünk. És mindent meg kéne... Hát nem. Hát de. Hát azért Logan 1.2 ideges, Tele van gázzal. Duster 1.2 turbósan ideges, és Duster 1.5 DCI. Hát de az Mondjuk túl sok más autója nincs is. Az 1.2 turbós Duster az lehet, hogy... De nem az a legjobb, hanem a Logan 1.2 a legjobb. Ja, 55. Azért nézem én ezt a rohadt listát. Nézd meg, 55.9, na nem áll. Azért, ha ennyire dicséri, tudod mit dicsért utoljára ennyire, amit hozni kellett, meg még annó nagyon gyermekkorunkban az RCZR-t. Hát jobban dicsérte, mint a Yaris GR-t. Igen. De abból jót mentünk, hát ebből is. Igen. Csodálatos. Sandero Stepway. Egyébként jól néz ki ez a Dacia, nagyon. mondom meg őszintén. egyébként jó is az új autó, mert ugye teszten már volt nálunk, igen, és azt kell mondanom, azért hogy mondom, hogy tök jól néz ki, abszolút. És tényleg árérték arányban meg nincs miről beszélgetni. Vállalható. Vannak ilyen tök jó kis vicces feature-ök bent, tehát ilyen egész kultúrát a beltér is. Nyilván ami kell, az át van emelve Renaultból. Ugyanakkor még mindig egy olyan árcédula van rajta, ami hát a mai világban azért, igen. Ez elég fontos, mert egyébként nagyon durva árak tudnak lenni. Megnézem, hogy állunk így, hogyha már ilyen komolyan vesszük. Folytasd is. Nem ennek az autónak fog számítani, hanem inkább majd a Seatnak, de hogy állunk? Hát vagy a hőmérő rossz, vagy mindig ugyanannyi. De
25,6 most éppen. Na. Már innen nézve is sportos. Egyébként kicsit dühöngélős volt már melegítése, kíváncsi leszek majd hosszú távon. Hát meg nagyon magas oldalfalú gumia is van, szóval... Azt hiszem talán 16-szoros a felné, és a többi az mind gumi. Tehát, ami ott a kerékjáratban van. Stepway. Az. Mondjuk magyar utakra ez való, az az igazság. Ez nem fog tönkre menni egy év után. Szegény Talizmánon is úgy érzem egyébként. Igen? Feres gumi. Lassan 2 éves, és a 19-es kerékért könyörög Budapesten. Közben halad Jánosunk. Megy és csinálja. Nagy hang azért nincs. Nincs, az autópálya egyen hangosabb, igen. Meg a repülő. Sikán nem volt rossz egyébként. Úgy mondanám, a stepway kivitel az a rázókő kivitel. Mert simán elmenne egy ilyen emelt pólónak nekem. Abszolút. 86 km/h. Hát ez mondjuk azért az M417-jéhez képest. Igen. Egy másik. Jó, hát hova ez a sietség? Nem kell mindig kapkodni. Ebben szerintem könnyedebben lehet gázt adni, szó szerint. Az biztos. Szóval, hogy nem kell annyira megfontolni, hogy mikor nyomod a pedált. Mindig. Bármikor is. Ahogy a legrosszabb amerikai filmekben mondják, ezek a néma áhított percei, meg se tudunk szólalni. Hirtelen nem tudom, mit mondjak. Időmérés első kör 55,461 ezred. Összidő A legjobb Dacia. 1 perc, 44 másodperc, 527 ezred. Na hát akkor megugrotta a szintet. A leggyorsabb Dacia. A leggyorsabb Dacia. És kérlek szépen itt az elmúlt hetekből Aranka mindig szóba kerül mostanában, Aranka 3 tizeddel jobb nála csak. Kiállt a szimbol elé a csávó menőzni, hallod? Ezzel mész majd diszkóba? János, azért a kidobók még itt arcon köpnek, tehát csak szólok, ettől még nem engednek leparkolni a szimbol. Van szebb színbe. Nem azért köpnek. Figyelj, a legjobb Dacia. Tényleg? Féllel jobbat ment az 1.2-es Logannél, meg az összes Dusternél. 55-461, és Aranka mostanában elég sokszor szóba került, Arankánál 3 tizeddel lassabb. Az nem olyan rossz. Egy 0,9-es motorral, ugye? gázzal. Meg a 110 lóerővel. Figyelj, más nem nagyon, tudom. nagyon fontos tapasztalat. Captur 1-2 És utána engem ne engedjetek vezetni. Rosszul lettél? Nem az. Ugye mentem egyenesen, ott nyomkodtam a telemetriát, de már lementem az aszfaltról. Felvezető körbe. Téged nem csak evés után nem szabad engedni vezetni, hanem soha. A felvezető, melegítő körbe elmentem egyenesen. Figyelj, hogy a Ő elment közben. Nem hagyja, hogy végig mondjam. Hát megyek, hát most mit csináljunk? Nem neked, neki. Hogy a Captur 1.2 turbónál gyorsabb 2 tizeddel például, ha már valamihez tényleg szeretnénk hasonlítani. Egyébként tényleg jól futóműve. Meg azt kell mondanom, hogy azért az Főleg 55.4 az nem egy rossz idő. Ilyen magas gumikon, tehát Hát. hogy Még viccnek is rossz. Tucson 1.7D, XC90, ilyesmi környékén van. Csabi, emlékszel a mokkás gyorsulás élményre? Akkor Ez is megy úgy. csak kanyarban ez valahogy jobb szerintem, vagy nem tudom. A mokkához képest hogy ment? Ezt nézed meg nekem. Igenis, főnök, keresem. Az új szuperhiper mokkához képest. 54-548 volt a mokka, ez pedig 55-461, tehát 9 tizeddel lassabb, mint a mocka. Igen. Hát az a motorerő. Az. Hogy ebbe semmit nem lehet kikapcsolni, tehát Hát ez a fő baj. itt nekem érdekes módon, tehát első körben mindent kb. Megcsinált úgy, hogy gondoltam, másodikban itt úgy betiltott, hogy nem gyorsult. Hát túlzásba vittem. Ilyenkor így lekapcsolnak egy másodpercre. Nagyon durva.
Nem olyan rossz melegítőkört. Nem, ő már nem melegíti tovább ezt az ekogumit. Igen. Nem veszi elég komolyan azt. Nem, valószínűleg várja a másik autót, mert az már hogy beállt is. Kellő volt, mert pufogott. Hallottam, hogy rotyog. Meg úgy legutóbb, amikor ilyen volt itt, akkor azért megliadtunk. Emlékszem én arra. Alattad is kicsit megnyikkant egyesbe. Hát olyan erős. Szegény Zsolti nem tud olyan lassan repülni, és mindig azt nézem, hogy fölfele kell meneküljön. Igen. Onnan tudom mindig, hogy lassú autóban vagyok, hogy túl sokat hallom a drón hangját. Igen. Így mellém ér, és utána valamelyre el. Nehéz bármit mondani, igaz? Azt tudom, hol a kocsi. De mondom egyébként tényleg ahhoz képest jó a futómű. Persze. Én azt mondtam, hogy ez rázókő edition, mert rá lehet menni mindenre. Mindenre. De jól is jön le róla. Azt hiszem a sikán után, hogy egyet pattan csak, tehát hogy nem lesz. Ő is látod, egy belopta a kanyarba, utána nem gyorsítasz. Igen. Át se kell menjen a bal oldalra. Középről megcsinálja Telin. De erősebb voltál, mert ő csak 83-ban ment a mérési ponton, azt hiszem 87-tel. Milyen jól megcsináltam ezt a kanyart. Ráéreztem erre a kocsira. Nagyon. Meg így az M4 után benne van a kezetekben a sebesség, most nem riadtok meg. Igen. De ilyen hülye legyek, hogy felvezető körön lemegyek a pályáról. És átmentem egy bója felett is, megütötte az alját. Nyomogattam a telemetriát, és annyira nem akart átvántani, hogy tudod, hogy Csabi vagy Jani. Nyomogattam, az közben így tovább gurultam. Okos ég. Igen, itt amíg gázt tudtok adni, addig van egy ilyen borzalmasan hosszú idő. Na. Meghallgatjuk. Begurult egy olyan Honda, amilyen még mérés, első kör, 55, 835 000. 4/10-del jobb vagy. Összidő, 1 perc, 45 másodperc, 0, 27 000. Mondjuk azt, hogy ő benzinnel ment. Második körön meg EGA. Nem akart eléggé szerintem. Igen. Nem hitt el. Nem hitt el, hogy ebben a kocsiban van. Hogy benne van. Mik ezek a csattanások? Motorháztető lecsukás szerintem. Nem hitted el, nem akartál eléggé, azt érezzük. Nem, kaptál 4/10, úgyhogy valami van. Szerintem túlerőltettem. Egy ilyen ESP-s autó van, mindig én. Lehet túlerőltettem. Vagy ilyenkor kell azt mondani, hogy benzinnel mentél, úgy csak 90 lovas. Nem, de csomó helyen ilyen ötletszerűen nem ad gázt. Nekem csak a második kör. Itt azt néztem, hogy itt csak az egyenesben. Igen, abszolút. De van olyan kanyar, ahol viszont hajlandó gyorsítani, de van, ahol nem. Ezt ő eldönti. Ilyen ad-hocba nyomja? Ezt ő eldönti, hogy most itt jó vagy nem jó. Néha csipog valami. Összességében egyébként, amit beszéltünk, hogy nem rossz a forma, nem rossz a csipog valami, az órád, mert hívtunk közben. Nem mész? Hogy egyébként ilyen utcai használatra? Utcaira arra jó lehet. Te se leszel arra. Nem adok nektek Dacia reklámarca. Nem, egyébként. Ja. Egyébként, ja. Most szerintem a Mokához hasonlítva? Vagy Arankához, vagy valamihez. Nekem az Aranka azért az sokkal feszesebb futóművű volt szerintem, tehát ilyen szempontból jó volt. Abban mondjuk az elektronika sokat fogott rajta, szerintem. Mondjuk ebbe is csak... Pont azt akarom, mert mondta, hogy ebbe is. Igen, csak itt van, ahol hagyta, van, ahol nem. Ugye, neki se használt, hogy ettünk. Tehát, hogy... Kedves nézők, kezdjük előről. Nem, be kell valljam, hogy ez a rész volt az ebéd után. Tehát ezt most így engedjétek el, átváltunk a másik autóra. Várjál, de oda komolyabbnak kéne lenni az. Hát majd komolyabb lesz, amikor elrajtoltok, azt kiszakad a szemetek. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól.
Csabi, te tudsz többet a Seatról. Én arra emlékszem, beszélgettünk itt átállásban, hogy volt egy hasonló kombi Bordeaux, amitől azért kiguvadt a szemetek nagyon, nagyon gyorsan, és meglepően jót ment. Az sem volt széria, ha jól tudom, ő sem az. Hát régen még azt hiszem a Cselaci hozta először az ilyet, nem? Igen, ő is hozta Téli gumisat, és igen. az nem volt olyan jó, Nem. és akkor utána hoztak egyet, ami úgy nézett ki, mintha széria lenne, de és azt iszonyatosan mondták, hogy ment. majdnem széria, azért menjünk azzal. Igen, egy picit talán jobban húz, mert Szerintem volt, hogy 500 ló. 95 pluszos benzint raktunk bele, és úgy ment, mint a bolond. Hát róla be is vallják, hogy köze nincs a szériához, tehát hogy ugye szériában volt 300, de a motorja teljesen szét lett szedve, más szeleprugók, hajtókarok, dugad, minden más turbó, egy olyan fiúsabb turbó van rajta. NASCAR-ból a tulajt hívják, nem? Igen. Gyakorlatilag azt mondta az úriember, hogy lehetne még, persze van még hova tovább, hogyha vízbefecskendezés lenne, meg ilyesmi, de egyelőre így ebbe a konfigba ez az, ami a max, ez ilyen kb. 500 lóerő körül van. Valamivel be kell parkolni a teremgarázsba, én mindig mondom. Ugye, mint látható, a futómű is azért lejjebb van. Kivágtak a rugóból. Tehát rugó is került bele másik, gyakorlatilag a stabilizátor, rudak is ki lettek cserélve, tehát egy ilyen átfogóbb programon esett keresztül, hogy a nyomtávszélesítő is van elől-hátul, úgyhogy szerintem még lehet, hogy azt a korábban meglepően durvát is meg kéne ugrania. Nézzünk egy hőmérsékletet, és közben azt mondjuk el a nézőknek, hogy Conti van rajta. 235-35-19. Az még akár jó is lehet. Meglátjuk, hogy Én mit félek tőle, hogy az 500 ló az már Igen, az- szemiszlik Az már szemiszlik gyanús. gyanús. 25-2, tehát a hőmérséklet nem a legacélosabb. Ennyi. János, tudjuk jól, hogy ez a márka nálunk nagyon jól teljesít, kb. Igen. Mindennel, sőt, az 1 literes, meg az 1.4-es, 1.5-ös turbósait szoktak olyanokat menni, hogy csoda, de nyilván ezt is imádjuk, meg magát ezt az autót is imádjuk. Mit vársz? Én nagyon szerettem eddig is a Cupra Leonokat, ugye most már tényleg ez a neve, de hogy volt ilyenből pont tesztautó, és talán lehet, hogy Sarudra mentem le vele, nem egyszer voltam. Igen, így van. Nyaralójukba lementem vele, és az is imádtam. Tehát komoly fék van rajta, szériában is, jó futómű, erős motor, most mindenből kapott még egy kicsit többet, úgyhogy én sokat várok tényleg. Játsszuk le, gondolom ezt is azért melegíteni kell hajtását, Persze. mindenét, úgyhogy aki majd megy elől, és ezt Csabi eldönti, Mehet Jani. János, Jani, nyugodtan akkor lehet kettőt is melegíteni, csak a gumit meg nem melegíts Csak a túl. gumit meg ne olvasd le. Igen, tehát hogy Rak be- főleg rak az be- 500-zal. Csak Cuprába kell Egy vagy berakni, két azt- melegítő majd kiderül. Annyit mondott csak Attila, hogy simán Cuprába kell berakni, és akkor mindennél nyugodtan lehet rajtprogram, amit akarunk. Jó, de a Cuprába lekapcsolja az SP-t is? Azt nem tudom. És Cuprába hol nyomod? Annyi. Ott van Cupra. Olyan, mintha programot váltana tényleg. Igen. Úgy. Úgy nem, látod, még nincs lekapcsolva. Majd Nincs akkor- ESP lekapcsolva. Nincs. Vagy sport, meg teljesen kikapcsolt. Igen. Úgy. Jó van. Jól néz ki. Nagyon. Én most megnéztem, ez a 11. Seat, és az az autó, amiről beszélgettünk eddig, az 46.594, és ugye 46.600-ban voltak ezek a RS5, meg Giulia, meg ilyenek. 46.594. Az vadállat nagyon. Jesszusom. És a következő Leon Cupra ST Tuning az már 49, tehát hogy van egy erősebb szakadék. Azért az durva. Igen. És ugye ott van a Csalaci féle, csak az téli gumin volt, ez az 506.21. 50. Vagy mi 56-21, bocsánat. Az a 46-5-94, ez nagyon durva idő. Az nagyon durva idő. Hát, de mondjuk, ha 400 plusz lóerő összkerékhajtás, meg egy kicsit normális futómű, akkor Akkor ezt azért meg az, tudja, igen. Az, igen, mert rajtban nagyon nagyot ment. Igen. Ugye Igen. néztük is, ilyen Porsékkal egyfajta Abszolút. együtt rajtolt idézőjelben. Hát azt emlékszem, hogy mind a ketten azt mondtátok, hogy nagyon durván megy Nagyon. mindenhol, de hogy a rajt volt olyan, hogy a vér kimegy a fejedből. Igen. Ugye ezek... Ez jót is nagyon megmondtuk, meg én erőt hangja van. Így beleharap a levegőbe. Igen.
most elfelejtett megállni, vagy megy még egy kör? Megy még egy kör. Azt szeretem egyébként, az látszik, hogy olyankor jól van etetve üzemanyaggal, amikor 2 kipufogóból fekete füst jön, és nem dízel. Nem dízel. Igen, csak túl sok se jó, meg a túl kevés se. Tehát, Nyilván, hogy igen, nyilván. de ez programozva van nyilvánvalóan. Tehát annyira mindenki van cserélve a motorjába, hogy ahhoz írni kell a programot. Hát meg 500 lóhoz már. Az már nagyon kevés helyről jön kiírás nélkül. És a tulaj ezt utcán használja? Kíváncsi Igen. vagyok arra az élethelyzetre, amikor erre szükség van. Hát figyelj, szoktam mondani, hogy azért egy kis teljesítménytartalék az mindig jó, ha Mi? van. Hát Tehát az. figyelj, gyors autóval is lehet lassan menni, de lassúval gyorsan nem. Tehát, hogy egy előzésnél sose baj, ha van 1-200 lóerő tartsiba. Vagy 300. Vagy na, hát legyen. Na, erre kíváncsi vagyok a rajtra. Hát sajnos erre mindenki. Nem nagyon gondolkozott. Nem. Felfújta a programot, beleült, azt elment. Olyan, mintha a harmadikat nagyon havon ráváltotta volna, Igen, nem? igen, gyorsan vált. Igen. És érdekes, hogy 2 liter turbo, de ahhoz képest meg olyan nagyon érces hangja van. Igen. Igen, Nem, főleg nem. gázbevételnél, igen. Nem mély, hanem olyan Igen. kis érces. És hát haladós, akárhonnan nézem, tehát hogy én nem félek az időeredménytől, nem lesz ezzel probléma. Váltója pont nem jó kiosztású, Igen. de Jó van, azért nem nyomja át. hála jó égnek. 110. Igen. Emlékszem, mi volt a legutóbb az ijesztő szám? Az M4-nél 112,3, Ne, több volt, azt mondom. 17? Aha, Hát, hogy valami 17. ilyesmi. Azért a 110-es sincsen akkor Igen, a baj. jó, de a semi-slicker volt. Mondjuk a Slammy Slicker volt Igen. annyi, igen. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó eredmény lesz, és nagyon jól néz ki a pályán. És amikor a családi kombi így halad, akkor nincs akkora probléma, nem? Nem, hát De akkor... gyorsan el lehet vinni a gyereket az oviba. Nagyon jók a váltási idői. Igen, Szerintem lehet, hogy az is programozva van. nem biztos, hogy széria. Első kör 48,165 ezred. Összidő 1 perc, 31 másodperc, 306 ezred. Az azt jelenti, hogy a korábbinál másféllel lassabb, viszont Igen. ami meg másik volt itt, tuning változatnál, annál meg 1 másodperccel gyorsabb. Igen, Tehát 3 egyforma autó közül ez most a második hely, középső. középső, 48,1, mondom ezt egy összesítésben. Hát figyelj, Corvette C6 Z06, E53 Merci AMG, 330 G20, i8 AC Schnitzer, Mercedes GT Coupé 43. Másféllel lassabb, mint a legjobb, Seatunk viszont a másik tuningnál meg egyel gyorsabb, 48,1. Összességében még mindig csoda idő, amik közében megy ilyen AMG 53, meg C6 Z06, meg ilyen autók között van, meg S modeles P100D. Iszonyatosan erős, tehát szerintem az kb. Ugyanolyan erős, de szerintem ez a gumi kevés hozzá, vagy legalábbis nagyon hamar egy elkenegeti. Emlékszem, hogy azon a gumi is nagyon rendben volt. Igen. Tehát, hogy ilyen szűk kanyarokban, ha visszalépsz a gázra, akkor így elkezd az egész autó úszni igazából. Aha, Tehát, hogy és ugye ezt meg nem akartam nagyon erőltetni, mert akkor meg Csabinak nem marad kb. Gumi. aha. Úgyhogy próbáltam ilyen szépen viselkedni, de amúgy marha jó, meg kemény is. Tehát például érdemes vele úgy menni, hogy felrakod a rázóra az egyik kereket, és csak vársz, mert ha átugrik rajta, akkor ilyen pattog meg ilyen. Tehát kicsit konzervatívabban kell vele menni. Ha erőbe kéne raknunk a Bordóval, Hasonló lóerőre Hasonló. szerintem, abszolút. Tehát úgy elindul, hogy hát azt láttuk, hogy program, fölkapcsoltad, azt tünk. igen. Csabi, nézd meg azért te is szerintem egy melegítővel óvatosan, hogy tudjad, hogy mit meg hogy. Szerintem inkább nem elégítsem el, elmelegít. Akkor jó. Szóval 4865, azért azt mondom, tehát ilyen Cayman-es, modelles, Z06, X6M Nerpel,
E53 AMG, 330 G20. Szerintem az autó marha jó. Tehát, hogy megint az van, hogy a gumi a leggyengébb, látszik rajta. Igen. Amilyen keményen futóművel, meg ahogy viselkedik, ez egy sokkal jobb gumit is elviselne. Hát meg azért ezen a szinten szoktuk mondani, hogy 500 lóerőnél már nem lehet fakeréken menni. Úgyhogy, hát ez se fakerék, csak ez a 300 lovas változatra való. Tehát, Igen. Így már ugye annyira erős, hogy és főleg ebben a szűk kigyorsítás, hiába összkerekes, tudod, rájössz a gázra, és így kúszik az egész elnyúlik. Igen, mert hát szegénykém az tekeri alatta rendesen a kereket. De ott hátul olyat megy az egyenesbe. Láttuk. Ugye fel kell váltani, tehát kettőt váltasz. Nagyon meg marha menő hangja van, tehát ilyen nem 2 literes turbó hangja van, hanem ilyen ropogós, ilyen nagyon-nagyon kemény. Meg volt jó néhány ilyen Volkswagen tuning is nálunk, és volt, ami már úgy kb. Jó volt. A Golf, pont ez, hogy Volkswagen csoportból, igazániból Volkswagenből 1-2 volt, ami jó volt, de Seatból meg még mindig jó volt. Igen. Az az érdekes. Pont az, hogy ez annyira egyben van most így, én legalábbis azt éreztem rajta, hogy ott is a nagyon erős Volkswagenekben néha azt éreztem, hogy az összkerék valahogy úgy nem az igazi. Volt, hogy ugye a DSG okoskodott, mindig volt valami. Ez meg így magától értetődően megy előre. Tehát, hogy és hiába nagyon erősen, viszonylag adagolható még mindig ez az erő. Nem csinál programot. Frankon majdnem erőt hangja van, ahogy gázlevételni ropog. Igen. Én azt hittem, jobb időt mentem vele, mert annyira nekem is nagyon jónak tűnt egyébként. Nagyon jónak tűnt. Nyilván egy 48-1 azért nem szar. Tudom, csak hogy annyira megy az egyenesbe, meg becsapós. Azt éreztem, hogy mondom, nagyon kúszok össze-vissza. Tehát nem, ugye amikor kigyorsítasz, akkor nem előrefele halad az autó az elején, hanem oldalra. Aha. És ez azért jó sok tized. Úgy elmegy. Váltási idők is eszeveszetten jók, Csabi viccesen megjegyezte, hogy valószínűleg se széria. Igen. Mondom, minden olyan jól működik benne. Ezt most azonnal felraknék rá valami komolyabb szemiszlikket, és akkor tudja a 45-öt. Valami hasonló. Hát olyan rally autóval szerintem nem mentünk, ami ennyire erős volt. Ez a kemény. Igen. Persze azok máshol húznak, mert ott lenn van a nyomaték, itt meg feljebb, de... Csodálatos. Nagyon menőn néz ki. Nekem nagyon tetszenek ezek. Mennyi 48-1 vagy? 48-1 volt, aha. Első kör 48,773 ezer. 6 tizeddel tenyertél. Összidő 1 perc, 31 másodperc, 753 ezer. Viszont 4 tized marad a második körre, úgyhogy ővé a második kör. Ővé a második kör. Tehát valószínűleg egyébként szerintem az, hogy nem programmal rajtolt, az lehet azért egy kis különbség. Hát, szerintem ott... Neked nagyon szép volt, felfújtott, belegugolt és nagyon elment. 6 tizedet kaptál az első körön, amiből 2-t visszahoztál viszont a másodikon, tehát az már a tiéd volt. 2 körön például összidőben, mert arról még nem beszélgettünk, 1 tizeddel van a 330i G20 előtt, meg Boxsteres előtt, meg V60 Polestar, meg E53 AMG, és 1 tizeddel van mondjuk egy Lexus ISF mögött 2 körön. Ugye maradtunk ennél a 48-100-nál. Milyen az élmény? Hát igen, gyakorlatilag csak ugyanazt tudom elmondani, amit Janni is, hogy nagyon erős, elképesztő ereje van. Egyenesen nagyon megy, és kanyarba is jó lenne, tehát nekem azt tetszik, hogy olyan keményebb, csak a gumi kevés így ehhez, tehát hogy azon csúszik, és nagyon türelmesen várni kell, hogy majd egyszer lehessen gázt adni, mert utána viszont a gáz adagolhatósága azért persze adagolható, de nagyon megjön az ereje, és akkor hirtelen elkezd, hiába összkerékhajtás, mind a 4 kerékkel elkezd csúszni lefele az útról, úgyhogy várni kell túl sokat, tehát bőven elbírna egy jobb tapadású gumit. Egyébként egyszer volt, amikor például a rázóra pont úgy sikerült
menni, hogy tök szépen a fenekét picit arrébb dobta, az nagyon jó volt, de egyébként meg csak simán felmegy rá, úgyhogy jó a futóműve is, meg minden, a tapadás az, ami most a limit. A mai műsorban tehát életünk legjobb Dacia és ideje és életünk második legjobb Seatos idejét hozták a fiúk. Köszönjük, hogy itt voltatok, jövő héten találkozunk, addig Insta, Facebook, YouTube. Sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.